Nagyon sokféle ember volt, dokumentumfilmestől, költőtől kezdve, bohócon, pincéren át, asztalosokig mindenki előfordult, és teljesen mindegy, hogy ki voltál, ugyanezt a munkát csináltál. Az egyik legmegdöbbentőbb dolog az volt, amikor először lementem januárban New Orleansba, hogy nem láttam ott senkit. Nem láttam először is a kormányzatot. Nem láttam senkit a kormánytól, aki ott segített volna a helyieknek. És aztán egy idő után az is világossá vált, hogy ilyen segélyszervezetek se nagyon vannak. Azért örülök nagyon, hogy lementem New Orleansba a Common Ground kötelékében dolgozni, mert valami olyat láttam, amit korábban még sohasem. Azt láttam, hogy amikor emberek egy közös célért dolgoznak, akkor lehetőleg harmonikusabban tudnak együtt lenni. A fő munka, amit kell csinálni, az az, hogy a házaikat kellett rendbehozni. Ez először is abból állt, hogy ki kellett pucolni azokat, mert teljesen penészes volt. A legtöbb házat azt plafonig beborította a víz, és hónapokig úgy állt, úgyhogy masszív fekete penész volt benn, és ezt a penészt el kellett távolítani. So we're going into some of the homes that are very moldy and doing some samples. And again, respirators reduce exposure, they do not eliminate it. A Common Ground azon kívül, hogy házakat pucolt ki, nagyon sok mindent tett ott még. Jogi segélyt nyújtott a lakosoknak, ételt osztott, ruhát osztott, óvodát létesített a környékbeli gyerekeknek, iskolai foglalkozásokat tartott nekik, úgyhogy rengeteg mindenben segített. Beszéltem ott egy fekete öreg úrral, akinek segítettünk, és ő mesélte el nekem, hogy itt mindig nagyon rosszban voltak a feketék és a fehérek egymással, és most együtt dolgoztak ugyanazért a célért. Tudom azt, hogy nekem milyen kevés munkámba kerül az, hogy ott valakinek segítsek, és annak a valakinek milyen sokat jelent az majd.